Szüntelen ima és dicsőítés. 24 óra naponta, 7 nap hetente, 365 nap évente. Szünet nélkül. Ez az álom, ez a vízió. Miért? Mert Jézus méltó rá. Sziasztok! Köszöntelek benneteket az imádságházából, Kecskemétről. Kovács Frigyes vagyok. Az imádságháza mozgalom. Istennek egy mozdulása a történelem ezen órájában. Valami, amit Isten ma csinál a teljes egyházban, az egész világon, minden felekezetben. Mert azt szeretné, hogy az egyház imádkozó egyház legyen, bensőséges kapcsolatban vele. Jézus azt profétálta, hogy az egyház az imádság háza lesz minden nép számára. Ezért most Isten profetikus jelként imádságházákat hoz létre egész világon 1000 számra. Mi az imádságháza? Az imádságháza egy olyan, kizárólag Isten imádatára fenntartott hely, ahol teljes idejű szolgálók és önkéntesek időt szentelnek Isten jelenlétében az ő imádatára, ahol az egyház mennyasszonyi identitását hirdetjük és éljük ökumenikus szemléletben, ahol mint közbenjárók, környezetünk és az egész emberiség ébredéséért imádkozunk. Isten szépségét megismerve ugyanaz a vágy hajt minket, mint Dávidot. Egy helyet készíteni az Úrnak, létrehozni egy helyet, ami az ő elképzelése szerinti, ami atmoszférájában hasonlít a mennyre, ahol teljesülhet Istennek az az ősi vágya, hogy a népében lakhasson, annak dicsőítése között. Dávid sátrában, az Úr színe előtt állandó dicsőítés és közbenjárás folyt, mert Isten a legfontosabb. A mennyben is, most is, éjjel-nappal, szünet nélkül imádják Istent és a bárányt. Ugyanis ha valami fontos, az éjjel-nappal fontos. Hogy a városunkban nincsen Isten éjjel-nappal imádva? Nem ő kellene a legfontosabb legyen a keresztények számára? Jézus kifejezetten azt tanította, hogy imádkozzunk azért, hogy a dolgok itt a földön is úgy legyenek és olyanok legyenek, mint ahogyan a mennyben. Az imádságháza egy profetikus jel az egyházban, hogy ráébressze az egyházat Isten szépségére, Jézus méltóságára, az egyház saját mennyasszonyi identitására, valamint a szüntelen ima nélkülözhetetlenségére, mint a szeretet kifejeződése és az isteni erő kiáradásának eszköze. Ez közös minden imádságházában. Szeretnék látni a mennyasszonyt, ahogy éretté és felkészülté válik, hogy szenvedélyesen beleszerelmesedik újra Jézusba, és ahogy hívja őt vissza. Így a mi víziónk is itt Kecskeméten egy olyan hely létrehozása és fenntartása, ahol egy konkrét helyen, szünet nélkül, ökumenikusan, felekezetek feletti módon, zenével, a Szentírásra alapozva imádjuk Istent, és közben járunk a világ ébredéséért. Egyetlen oknál fogva, mert Jézus méltó rá. Méltó arra, hogy éjjel-nappal, szünet nélkül imádva legyen. Magyarországon is több imádságháza van. Itt Kecskeméten 29 órát tölt meg imával és dicsőítéssel a 3 teljes idejű szolgáló és a számos önkéntes. Ugyanaz a vágyunk, amit Dávid fogalmazott meg a 27-es Zsoltárban. Egyet kérek az Úrtól, ezért esedezem, hogy hadd lakjam az ő házában életem minden napján. Hadd lássam az ő szépségét, és hadd gyönyörködjem templomában. Követni akarjuk Betániai Mária példáját, aki értékes olaját öntötte Jézus lábára, az ő imádata jeléül. Mi időnket, képességeinket, anyagi javainkat, imádatunkat öntjük ki az Úr elé. Teljesíteni akarjuk Jézus parancsát is, miszerint szüntelenül kell imádkozni, és nem szabad belefáradni. Így mindent, amit teszünk, azért teszünk, hogy Isten imádva legyen. Ezért dicsőítünk, ezért harcolunk a közbenjárásban, ezért kérjük az ébredést, ezért tartunk tanításokat, előadásokat, ezért szervezünk képzéseket, találkozókat, ezért csináljuk a belső gyógyító, a szabadító szolgálatokat, mert ő méltó arra, hogy szünet nélkül, éjjel-nappal imádva legyen.